Krishna Nam, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. The word that Vishwanath Chakravarti Thakur gives is the word parishrama. Ezt a parishrama szót használja Vishwanath Chakravarti Thakur. Parishrama means hard labor. Azt jelenti, hogy keményen dolgozni. Mother Yasoda was engaged in very hard labor trying to bind her son. Yasoda mama nagyon keményen dolgozott, hogy próbálta fiát megkötni. And it is in this commentary where Vishwanath Chakravarti Thakur says that wherever we see competition between the devotee and the Lord, the devotee's desire will always prevail. És akkor ebben a kommentárban mondja azt, hogy amikor van egy verseny a bakta és az Úr között, akkor mindig a bakta vágya érvényesül. Why? Because Krishna's heart melts like butter. Miért? Mert Krishnának a szíve megolvad, mint a vaj. It melts like butter because he sees how much intent the devotee is in wanting to do something that is pleasing to the Lord. Azért megolvad a szíve, mert látja, hogy meddig hajlandó elmenni a bakta, hogy elégedetté tegye az Urat. Therefore there is the parishrama, the hard labor of the devotee, and there is the kripa shakti, the mercy potency of the Supreme Lord. Ott van az Úrnak vagy a baktának a nagy erőfeszítése, és az Úrnak a kegy shaktia. When he sees the devotee laboring hard, trying to manifest his own will in service to the Lord's mercy potency that takes over and melts. És amikor látja, hogy milyen erősen próbálkozik a bakta, hogy elégedetté tegye, akkor a kegy potenciája megnyilvánul. And he also explains that there bhakta nishta, that is the determination of the devotee, and the svanishta, which is the Lord's own nishta, his own conviction. Azt mondja, hogy a baktanista a baktának az eltökéltsége, és a svanista az Úrnak a saját. We know nishta means firm conviction. Tudjuk, hogy a nista azt jelenti, hogy szilárd meggyőződés. The bhakta nishta is the firm conviction that I want to do this. This is my desire to do this for the Lord. És a baktanista azt jelenti, hogy az baktának a vágya, hogy ezt szeretné megcsinálni az Úrnak. And what is Krishna's svanishta? És mi Krishnának a svanistája? Krishna's svanishta is bhakta vatsalya. A svanistája az a bhakta vatsalya. It's the quality of the Lord which is described by Vishwanath Chakravarti Thakur to be like the all-powerful king which defeats all the other qualities of the Supreme Lord and reconciles all contradictions in his behavior. Ez az Úrnak a tulajdonsága, hogy minden ellentmondást ez ugye felold az ő természetében. That is Krishna's svanishta, his conviction that he'll always allow himself to be controlled by the love of his devotee. Hogy mindig megengedi azt, hogy a bakta kontrollálja a szeretetével. Once in one lecture, Prabhupada was explaining, he says, Krishna is not controlled by his devotees. Egyszer egy leckében Prabhupada magyarázta, hogy Krishnát nem kontrollálják a bakták. Devotees were trying to understand what is Prabhupada saying. Krishna is not controlled by his devotees. És a bakták próbálták megérteni, hogy ez mit jelent, hogy Krishnát nem kontrollálják a bakták. Prabhupada clarified, Krishna is controlled by the love of his devotees. És akkor Prabhupada pontosított, hogy a baktának a szeretete kontrollálja Krishnát. When the devotee has love, then that controls the Lord. That is what the Lord sees. Amikor a baktának van szeretete, akkor ez irányítja az Urat, mert az Úr ezt nézi. As Prahlad Maharaj describes in his prayers to his friends, he says, you cannot please the Supreme Personality of Godhead if you become an expert Brahmin or advanced in etiquette or vast learning. Prahlad Maharaj ezt mondja az imáiban, hogy nem tudod elégedetté tenni az Urat, hogyha szakértő brahmana leszel, vagy jártas leszel az etikettben, vagy nagyon tanult. Nor by austerities. És lemondásokkal sem. Or vows. Vagy fogadalmakkal. Great sacrifices or chastity. Nagy áldozatokkal, vagy nagyon hűségesnek lenni. None of these things can bring the Lord under one's control. Egyik dolog sem tudja az Urat az irányítás alá vonni. The Lord is pleased when one has unflinching, unalloyed devotional service to Him. Az Urat azt teszi elégedetté, hogyha vegyítetlen és megszakítatlan odaadásunk van felé. Without sincere devotional service, everything else is simply a show.
Az őszinte odaadó szolgálat nélkül minden más az csak egy képmutatás. Prahlad Maharaj describes that it is a show. It's just simply a display for somebody else's recognition. Csak egy ilyen bemutató azért, hogy mástól elismerést kapjunk. Because Krishna doesn't look. Mert Krishna nem nézi. Krishna looks only at one's unflinching, unalloyed desire to please him. Krishna csak ezt az egy vegyítetlen vágyat nézi, hogy őt elégedetté tegye. If you want to get Krishna's attention, simply waving one's hands, look at me, won't work. Hogyha meg akarod kapni Krishna figyelmét, akkor nem elég, hogy a kezedet lóbálod, és azt mondod, hogy nézz rám. If you want to get Krishna's attention, it's not going to be by wealth, nor by great sacrifices. Hogyha Krishna figyelmét meg akarod kapni, akkor ezt nem lehet nagy vagyonnal vagy áldozatokkal elérni. Krishna's mind is someplace else. Krishnának valahol máshol van az elméje. Just like Durvasa Muni was saying, please look at me, I'm suffering. Mint ahogy Durvasa Muni mondta, hogy kérlek, nézz rám, szenvedek. And Krishna said, I'm someplace else, I'm not here, I don't see anything. Krishna azt mondta, hogy én máshol vagyok, én nem vagyok itt, nem látlak. As much as he was trying to get the Lord's attention, he could not get his attention. He told them where he had to go. És bármennyire próbálta megkapni az Úr figyelmét, nem tudta megkapni. If you want my attention, you have to go to someone who has my attention. Hogyha meg akarod kapni a figyelmemet, akkor menj valakihez, aki már megkapta a figyelmemet. You have to go to someone who has captured me within his heart. Valakihez, aki a szívébe zárt engem. Therefore, the Lord says, what to speak of my devotee, those who are devotees of my devotees are also very dear to me. És azért mondja az Úr, hogy nem beszélve az én baktámról, azok, akik a baktámnak a baktái, ők is nagyon kedvesek nekem. Krishna says, I'm not independent. Krishna azt mondja, hogy nem vagyok független. I am dependent upon my devotee. A baktámtól függök. If my devotee forgives, then I can forgive. Hogyha a baktám megbocsát, akkor én is meg tudok bocsátani. And just like one time, we know that the Supreme Lord, he is equal to everyone, but sometimes he manifests a different display of character, of such as indifference or enmity or friendship. Tudjuk, hogy az Úr mindenkivel egyenlő, de néha különböző hangulatokat nyilvánít meg. He says in Bhagavad Gita, Samaham Sarvabhuteshu name dveshosti na priyaha. He says, I am not envious of anyone, I am equal to everyone. A Bhagavad Gita-ban azt mondja, hogy nem vagyok irigy senkire, mindenkivel szemben egyenlő vagyok. Whoever renders a little service to me is a friend to me, and I am a friend to them. De hogyha valaki odaad a szolgálatot végez nekem, akkor annak a barátjává válok, és ő meg az én barátom. So in the beginning part of this verse, Krishna is actually describing himself as the supersoul who's equal to all living beings. A vers első részében a felső lélekként írja le magát, mint aki minden élő lénye szemben egyenlő. But still Krishna becomes somebody's friend. De mégis Krishna valakinek a barátjává válik. Why does he become somebody's friend? És miért válik valakinek a barátjává? Yeyatamam prabhajate tang sataiva bhajami aham, because as they surrender unto me, I reward them accordingly. Mert ahogy meghódolnak nekem, azt szerint jutalmazom őket. Everyone is following my path in all respects, O son of Pita. Ó, Prita fia, mindenki az én utamat követi minden tekintetben. Krishna is equal to everyone, but when the devotee actually wants to be Krishna's friend, then Krishna will become his friend. Krishna mindenkivel egyenlő, de hogyha a bakta az ő barátjává akar válni, akkor ő is a bakta barátja. And just like when Duryodhana tried to invite Krishna to his house, he wanted to bribe him and give him some food. Mikor Duryodhana meghívta Krishnát a házába, meg akarta vesztegetni, ételt adni neki. Krishna refused to go. No, I will not go. You are my enemy because you're the enemy of my devotees. És Krishna azt mondta, hogy nem megyek, mert az ellenségem vagy, mert a baktáim ellensége vagy. Krishna has no enemies. Krishnának nincsenek Who could be ellenségei. Krishna's energy? Ki lehetne Krishnának az ellensége? But bhakti is so powerful, it controls the Lord. De a bhakti az olyan erős, hogy kontrollálja az Urat. And the Lord said to Duryodhana, because you're the enemy of my devotees, therefore you're my enemy. Azért mondta Duryodhananak, hogy mivel a baktáim ellensége vagy, ezért az én ellenségem is vagy. And in the same way, the Lord became indifferent to Durvasa Muni. És ugyanígy semlegessé vált Durvasa Muni felé. He's equal to everyone, but he was indifferent to Durvasa Muni. Mindenkivel egyenlő, de Durvasa Munival szemben semleges volt. What can I do? Mit tehetek? Somebody throws up their hands and say, look, what can I do? I Itt can't do valaki anything. fölemeli a kezét. Hát mit tehetnék én? We think that person's indifferent. He doesn't care. Azt gondoljuk, hogy közömbös, nem érdekli egyáltalán. So Krishna appeared to be very indifferent to Durvasa Muni. Krishna is nagyon közömbösnek tűnt Durvasa Muni felé. But why did he manifest that? De miért nyilvánította ezt meg? Because he was controlled by the love of his devotee.
mert a baktájának a szeretete uralta. Such is the power of devotional service. Ez az odaadó szolgálat ereje. And when we hear these pastimes of the Lord with His devotees, it awakens faith within our hearts. És amikor halljuk az Úrnak ezeket a kefteléseit a baktákkal, akkor ez felébreszti hitet a szívünkben. This is the way to conquer the Lord. Így lehet legyőzni az Urat. Just as it's described in the Srimad Bhagavatam in the 10th canto, Jnane Prayasam Uttapasyata. He says that even those who remain situated in their social position, Azt mondja, hogy még azok is, akik megmaradnak a saját társadalmi helyzetükben, if they dedicate their minds, their bodies and words in hearing my transcendental pastimes, az elméjüket, a testüket és a szavaikat, hogyha nekem szentelik a transzcendentális kefteléseim hallgatását. dedicating themselves to these transcendental narrations which are vibrated by you personally and by your pure devotees, Amiket te személyesen és a te tiszta baktáid mondanak el, they can certainly conquer you, although you are unconquerable by anyone within the three worlds. bizonyára le tudnak győzni téged, bár senki más nem tud téged legyőzni a három világban. This is how to conquer the Lord. Így lehet legyőzni az Urat. One conquers the Lord by lending his ears to hearing the transcendental narrations of the Lord. Úgy győzzük le az Urat, hogyha a fülünket arra használjuk, hogy a róla szóló transzcendentális He elbeszéléseket conquers the Lord hallgassuk. by utilizing his tongue to glorify the pastimes of the Lord. És a nyelvünket pedig arra használjuk, hogy dicsőítsük a kefteléseit. And therefore the Lord says, Naham tishtami vaikunte yoginam hridayeshuva tatra tishtami narda yatra gayanti madbhakta. I'm not in the Vaikuntha planets, I'm not in the heart of yogis. Ezért mondja az Úr, hogy nem vagyok a Vajkunta bolygókon, és a jogik szívében sem. But I am in that place wherever my devotees are discussing my pastimes. Hanem azon a helyen vagyok, ahol az én baktáim a kefteléseimről beszélnek. So this is another way that the Lord appears on Sri Krishna Janmashtami, is by discussing his transcendental leelas, his pastimes. Ez egy másik mód, ahogy az Úr megjelenik, és ezen a Sri Krishna Janmashtami beszélhetünk az Úr kefteléseiről. And when the devotee hears these pastimes with strong faith within the heart, És amikor a bakta erős hittel hallgatja ezeket a kefteléseket. as explained, Jata Shato Madkatasu Nirvana Samakamashu, having awakened faith in hearing my transcendental pastimes, Hogyha felébredt a hitünk abban, hogy az Úr transzcendentális kefteléseit hallgassuk, being disgusted with all material activities, és nem érdekelnek már az anyagi tettek, knowing that all sense enjoyment leads to suffering, tudva, hogy minden érzéki élvezet szenvedést szül, but still not being able to completely give it up. de még mindig nem vagyunk képesek teljesen feladni, My devotee should continue to worship me with love, faith, and conviction, and remain happy. A baktának szeretettel, hittel és meggyőződéssel kell tovább szolgálnia engem, és boldognak kell lennie. Because even though my devotee may sometimes engage in sense gratification, he knows that it leads to suffering. Mert bár a baktám néha érzékelítésbe foglalja le magát, de tudja, hogy a szenvedéshez vezet. And he will sincerely repent for his activities. És őszintén meg fogja bánni a tetteit. Srila Bhaktivinoda Thakur describes that this is the characteristic of a devotee, that he has faith in hearing the pastimes of the Lord. Srila Bhaktivinoda Thakur leírja azt, hogy egy baktának ez a tulajdonsága, hogy van hite az Úr kefteléseinek a hallásában. He places his firm faith in hearing these pastimes, and he knows that actually even though these devotees are receiving the mercy of the Lord, I can also become a recipient of the Lord's mercy. És ezért a hitét a keftelések hallásába helyezi, és tudja, hogy ahogy ezek a bakták megkapták az Úr kegyét, én is megkaphatom. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare